Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. A mai adásban egy nagyon érdekes autót hoztam el nektek. Ez egy szabadidő autó, ezért is jöttünk egy ilyen helyszínre. Ez pedig nem más, mint a vadonatúj Peugeot 5008-as. A 3008-asról már beszéltünk egy előző videóban, de ez egy jóval nagyobb autó, nagyobb helykínálattal és több személy utaztatási lehetőségével. Tartsatok ma is velem! Ez az 5008-as, ez egy 7 személyes verzió, és a 48 voltos mild hybrid verzióját hoztam el nektek. Érdemes áttekinteni, hiszen egy nagyon jól variálható 7 személyes SUV-t kapunk a Peugeot-tól. Ha megnézitek az elejét, teljesen azonos a 3008-asnál megszokott stílusjegyekkel, az oroszlán karmolások menetfényként és irányjelzőként is működnek, nagyon jellegzetes hűtőmaszkot találunk az elején, az új Peugeot logó természetesen már, mint minden új Peugeot modellnél. Ami egy kicsit puritára sikerült, az a radarnak a burkolata, ezt csinálhatták volna kicsit homogénebbre az elejével, de ezzel együtt is nagyon jó az összkép. És hogyha megnézzük az autót oldalról, akkor megint csak felfedezhetjük ugye a lebegő motorháztetőt, ahogy azt a 3008-asnál is láthattuk, felfedezhetjük a 19-es kerekeket, amik egyébként 20-asként is rendelhetőek, egyébként ez pedig a GT verzió, amit itt látunk, ezen felül az alapverzióban még az állűr. És hogyha megyünk tovább hátrafele, akkor láthatjuk, hogy ugye a szaténkróm tetővonal az szépen végigfut az egész autó oldalán, és ugye ami egy optikai csalódást okozott már az előző generációs 5008-nál is, az a kupészerű tetővonalnak az imitációja. Gyakorlatilag ez itt messziről úgy néz ki, mintha csapott lenne az autó hátulja, de ez nem így van, hiszen hogyha megnézitek, akkor a hátulja egy eléggé szögletes formával záródik, de ennek megvan az oka, ez pedig az, hogy belül megfelelő helykínálatunk legyen. És belül ez sikerült is, hiszen az előző 5008-nál jóval tágasabb lett az autó beltere. De beszéljünk egy kicsit még a hátuljáról. Itt, hogyha belenézek a hátuljának az övvonalba, akkor gyakorlatilag egy nagyon szép folytonos vonalat látok, ami lefele szélesedik, és ezáltal egy ilyen komolyabb kiállást ad az autónak. A hátsó lámpákat teljesen füstszínűre cserélte a gyártó, és nagyon szép dizájnt kaptak. Ezek az oroszlán karmolások, ezek mind a féklámpánál, mind a helyzetjelzőnél előjönnek, és nagyon jól láthatóvá teszik azt a stílusjegyet, amit képvisel ez az autó. A logó az az újkor divatjának megfelelően széthúzott betűkből áll, és az 5008 feliratot is itt láthatjuk hátul, ugyanúgy a csomagtérajtón. A dizájn oltárán egy kis funkcionalitás feláldozásra került, hiszen hogyha szeretném kinyitni a csomagtartót, akkor némi gondolkozás után rájövök, hogy itt a lökhárító és a csomagtérajtó között találjuk meg azt a gombot, amely a motoros csomagtérajtó működtetéséért felelős. A csomagtérajtót nem csak motorosan, nem csak gombbal, hanem gyakorlatilag láblendítéssel is tudjuk működtetni, természetesen akkor, ha nálunk van a kulcs. Ez ugye bevásárlásnál, ha tele van mind a két kezünk, vagy amikor pakolunk ki, nagyon hasznosan tud jönni. És hogyha kinyitom az ajtót még egyszer, akkor előtűnik az is, hogy mekkora nyílása van ennek a csomagtérnek. Egyébként ez a kategóriájában az egyik legnagyobb csomagtér, és majd 200 literrel nagyobb lett, mint az előző 5008-asnál. Ha megnézitek, itt karakuri rendszert is találunk, ami gyakorlatilag egy padlószint, amit eltávolítva a ritkábban használt tárgyakat be tudjuk tenni ide-hátra, és ezáltal még praktikusabb tud lenni az autó. De amennyiben nagyobb teret szeretnénk, akkor pedig hát itt két kis hevedert meghúzva a hátsó üléssort le tudjuk dönteni, és ebbe a ledöntött csomagtérbe innentől kezdve már sokkal több csomagot is el tudunk helyezni a jármű belsejében. Az 5008-asnak a 3008-assal szemben a méreten és a több személyes utastéren kívül a nagy előnye a variálhatóság. Hogyha megnézzük az üléseket, ez a hátsó üléssor, ez 3 különálló ülésből áll. Sajnos már nem úgy, mint az előző 5008-ban, ahol ugye volt 3 izofixes és 3 teljesen egyforma ülésünk. Itt a két szélső ülés szélesebb lett, és hát ennek megfelelően a középső az keskenyebb, és ezért ez nem is kapott izofixet. Ennek az a magyarázata a gyártó által, hogy nem volt igény annyira arra, hogy 3 izofixes gyerekülést betegyünk az autóba. Hát ezt majd a vásárlóközönség eldönti, hogy mennyire sikeres döntés. Ami viszont a variálhatóságot illeti, ugye le tudjuk nyitni a középső ülést, akkor itt egészen egy, majdnem 3 méteres folyamatos teret kapunk, ahova egy hosszú tárgyat be tudunk tenni. Amit megint csak hiányolok ebből az autóból, az előző 5008-nál a
vezető melletti utasülést teljesen síkba lehetett dönteni a háttámláját. Ezáltal, hogyha ledöntöttük ezt az ülést, meg azt az ülést, akkor akár egy IKEA-s beépíthető szekrényt is lapra szerelten el tudtunk szállítani. Itt most ezt nem lehet, kicsit előrébb tudjuk tolni és előrébb dönteni, de teljesen síkba az nem dönthető. És ami még nagyon fontos, hogyha itt megnézzük az ülés dönthetőségét, ugye hátul is van 2 ülésünk, ahova be kell valahogy jutni. Fontos, hogy az ülés ledöntésekor ezt a kallantyút, ha megnyitjuk, akkor az egész ülés előre bukik, és előre csúszik, és így be lehet szállni hátra. Amikor szeretnénk az ülést síkba dönteni, akkor nem ezt kell használnunk, ugye itt most egy kicsit hátrébb toljuk az ülést, akkor nem ezt kell használnunk, hanem itt ezt a kis kallantyút, ezt húzzuk meg, és akkor fog síkba jönni. És hát itt ebből az 5 ülésből bármelyiket ki tudjunk nyitni, tehát ha olyan tárgyunk van, hogy egy valaki ül hátul, azt is lehet, hogyha egy valaki ül középen, vagy hát értitek, variálható. Tehát ez egy nagyon komoly előny ennek az autónak. Nézzük meg, hogy mi lapul a motorháztető alatt, és nagyon fontos információ, mennyibe kerül ez nekünk, ez az egész. Hogyha megnézzük, ez egy GT felszereltségű autó, hibrid benzinmotorral, a hibrid az itt mild hibridet jelent, 48 voltos rendszerrel. A motor a már jól ismert 1.2-es 3 hengeres erőforrás, 136 lóerővel, ami viszont nagyon fontos, az olajban futó vezérműszíjat lecserélték láncos vezérlésre. Tehát ez egy jóval megbízhatóbb konstrukciói 1.2-es motor, mint az előző generációkban volt. Ha kevés a 3 henger, akkor hamarosan megjelenik az 1.6-os 4 hengeres benzinmotorral segített plug-in hibrid jármű, ami már 195 lóerőt teljesít. És mennyi az alapára ennek a verziónak? Ez egy GT felszereltség, ezzel a motorral és ezzel a felszereltséggel 15 millió 900 000 forintba kerül, hogyha az allure felszereltséget választjátok, az 14 millió 180 000 forintba kerül. Ez egy elég jó árérték-arány abban a mezőnyben, ahova a Peugeot ezt az autót pozícionálja, és számos olyan prémium megoldást alkalmaz, ami a konkurensekben nem található meg. De nézzük is meg, hogy ezzel a motorral, ezzel az erőforrással hogy teljesít az úton az autó. És hát akkor nézzük is meg az úton ezt a hajtásláncot ezzel az autóval. A belső tér az teljesen hasonló 3008-hoz, lebegő kijelző, ez 3D iCockpit, vagy iCockpit panoráma, ahogy a Peugeot hívja. Tényleg nagyon prémium hatást kelt, a BMW-kben van ilyen, de hát azért nézzétek meg azoknak az árát ehhez képest. Tehát tényleg egy jó árértékarányú autót kaptok, hogyha az 5008-ast választjátok. A középkonzolunk ugye ugyanúgy, mint a 3008-asban kicsit módosításra került, a váltónak a kezelő gombja felkerült ide a kormány melletti panelre. Néhányan panaszkodtak, hogy messze van és előre kell dőlni, nálam ez nem gond, tehát én ezt pont elérem, de próbáljátok ki, mielőtt megteszitek a választást, hogy minden kényelmesen elérhető-e. Hozzáteszem, ahogy mindig, a kormánykerék nagyon pici, nagyon jól megszokható egyébként, én szeretem, de a beállítása az megint csak egy olyan dolog, ami jól kell, hogy passzoljon hozzátok, tehát érdemes kipróbálni, mielőtt választotok autót. Ebbe is bekerült, hogy a szemüvegtartó, nagyon hiányoltam az előző verzióból ezen a szinten már, és hát nagyon jó a minőségérzet, tehát tényleg az anyaghasználat, a kárpitok mind-mind egy magasabb osztályba helyezik az autót, mint az előző változat volt. Ha kopogós műanyagokat kerestek, azért megtaláljátok itt lent, meg az ajtózsebeknél, de hát azok inkább úgyis olyan felületek, ahol nagyobb a karcolódás veszélye, tehát oda nem helyeztek el ilyen jobb minőségű prémium anyagokat. A jármű ezzel a hajtáslánccal ugye 3 üzemmódban használható, az üzemmódokban ugye változik a gázreakció, változik a nyomatékváltónak a kapcsolási logikája. Egy normál vagy egy eco módban teljesen jó használható városban, hogyha egy kicsit gyorsabban szeretnétek menni, vagy sportosabban, sportmódban erre is van lehetőség. Tehát azért ugye a 136 lóerő ebben a verzióban némileg korlátot szab annak, hogy mennyire fogjuk élvezni a vezetést. De alapvetően ez nem is arra készült, hogy a pályánapokon részt vegyünk vele. Ez egy multifunkciós, 7 személyes és hát nagyon jól variálható beltérrel rendelkező autó. Az irányjelző kapcsoló, a kormányvezérlő gombok mind-mind megújultak. Akinek régi autója volt, régi 5008-asa, annak szoknia kell, hogy a tempomat most már a kormányon van, nem azon a kis plusz kapcsolókaron. És hát nagy újdonsága a Peugeotnak ebben a verzióban az, hogy ide elhelyeztek olyan gombokat, amikre előre hozzárendelt funkciókat tudunk betenni. És hogyha mondjuk szeretnénk valamit módosítani,
akkor nagyon egyszerűen meg tudjuk tenni. Tehát ha mondjuk a klímára szeretnénk rámenni, akkor ugye meg tudjuk azt csinálni, hogy ugye itt van külön klímakapcsolónk is, de hogyha mondjuk én azt szeretném, hogy legyen egy olyan hivatkozás, amikor 21 fok van a baloldali, tehát a vezetőülésnél, akkor itt megnyomok egy kiválasztott gombot, amit szeretnék átváltoztatni, és hogyha ide kattintok, akkor az oda bekerült. De gyakorlatilag így sok mindent oda tudunk tenni direktbe. Hát mondhatnám azt is, hogy ezzel a Peugeot megoldott egy olyan problémát, ami nem létezett volna, ha nem tünteti el a klímavezérlő gombokat, de dicséretes, hogy tényleg ennyire variálhatóvá tette ezt a kezelőfelületet. A műszercsoport nagyon jól kezelhető, és többféle tartalmat is ki tudtok tenni rá. Az irányjelző karnak a végét, hogyha megnyomjuk, akkor át tudjuk változtatni a kijelzőt előre beállítottan több funkciós móddal. Itt látjuk ugye azt, hogy Eco, Charge vagy Power üzemmódba megyünk, éppen hogy töltjük az akkumulátort, vagy nem töltjük. Itt látunk pillanatnyi fogyasztást, ami az indulástól van. A városban azért el lehet vele közlekedni ilyen 6 literrel, hogyha nagyon gyorsan megyünk, ugye kicsi a köbcenti pályán haladunk vele, akkor azért tud éhesebb lenni természetesen, de átlagosan ilyen 7 literrel el lehet járni ezzel az autóval nagyon kényelmesen, ami egyébként a tömegéhez, méretéhez képest egy elég jó érték. És hogyha tovább lépkedek, akkor itt ugye fordulatszámmérőt is látunk. Egyébként érdekesség ennek a mild hibrid verziónak, hogy le tudja állítani a motort, és mild hibrid üzemmódban elektromosan is tud haladni, ami egy viszonylag ritka dolog. Itt egyébként az indítómotor generátor egység fogja olyankor hajtani, nyilván ez csak kisebb sebességeknél működőképes ez a dolog, de akkor is érdekes. És hogyha még tovább lépek, akkor ugye be tudjuk tenni ide például akár a térképet is középre, és akkor nem kell még balra se vagy jobbra se néznünk, amikor éppen mondjuk fordulóhoz érkeztünk. És akkor most felhajtunk az autópályára, és megnézzük egy kicsit dinamikusabban, hogyan lehet használni az autót. Egyébként a hangulatvilágítás, ami 3008-asban még nem volt, ebben már az is benne van. Ha átváltok sportüzemmódba, akkor annak a színe is átvált, és ez egy éjszaka egy nagyon jó kellemes hangulatot ad a vezetésnek. Most a sportmódba átváltottam, és a felhajtásnál, hogyha lepadlózom az autót, hát gyorsul, de azért nem egy versenyautó, de nem is ezt várjuk egy ekkora motortól. Ez egy gazdaságos, jó árérték arányú választás tud lenni, és ahogy mondtam, egy kellemes fogyasztást lehet vele elérni. És nagyon fontos láncos motor, tehát ne féljetek már, a szíj az ebben a motorban nincsen. Ez volt tehát a vadonatúj Peugeot 5008 Mild Hybrid változatának a tesztje. Hamarosan érkezik hozzánk az elektromos verzió, ami egy igen szűk klubba helyezi el ezt az autót, hiszen 7 üléses elektromosból még mindig kevés van. A hibrid verzió 195 lóerővel szintén fog érkezni, erről is majd láthattok tesztet a csatornánkon. Ha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, kövessetek social media felületeinken, hiszen nagyon sok érdekes tartalommal készülünk. Ha pedig bármilyen kérdésetek merül fel ezzel a Peugeot modellel vagy más általunk forgalmazott autóval kapcsolatban, akkor azt pedig itt kommentben jelezzétek. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!